Azt mondja, hogy most kezdődik a felvétel, Akkor és most... akkor induljunk el. Hát, induljunk. Induljunk! Sikítjál! Na most egyik gyorsan. Itt volt a vége. Isten vége. Ja. Na mondjál valamit. Amit most kiszálltunk, most szálltunk ki. Jó volt? Nagyon. Ez volt az utolsó kör. Sajnos. Most teljesen magáig videózunk. Oké. Szia! Szia! Lépj be a lépcsőt. Ezt akkor a Facebookra, ezt a videót. Igen, most megyünk ki. Most megyünk jobbra. Megyünk oda anyához. Nézzük. Most kérem a... Tessék, folytasd. Igen, folytatom. Igen, Én magam. Oké. Tudom. Na, éppen most videózunk. Itt van Tomi. Lányok. Most mászik fölfele. Eddig bírtam. Akkor nagyon béna a mászásban. Ott mennek. Aztán itt a hinta. De ne a földet videózzad. Ja, jó van. Most ott van anya! Videó. Igen. És most megyünk. Én már fáradtam. Menjél oda anyához. De közben össze-vissza a képám. Ja, tényleg. Most megyek fölfele. Már el is fáradtam. Ez fel lesz a Facebookon. Kicsit ciki lesz. Szerintem, de nem baj. Itt van anya. Anya itt van egy sétálba. Na mi Itt van? a Fanta. Fanta is itt van, meggyőztetek? Igen? Ez jó volt az utolsó. Jó volt? Ugye? Ha. Na, akkor videó vége? Még nincs vége. Közben felhívtam. Apát? Hogy megnyugodjál. Hát még nem Mondtam. evett, hát mondtam Birkának, hogy reggel, hogy oda készítettem a hűtőbe, tányérba egy adag Igen. gyötökkák volt. Na, ennek mit kell megnyomni ezen a gépen? Azt a gombot. Na viszlát! Szia Dorka, szia Réka, szia Mira, szia Dódi, szia Jászmin, bocsánat Jászmin, aztán szia Lili, Berni. Csősztök! Jó nyaralást!